Úgy tartják, a Csíksomlyói Szűz Mária szobor az égből szállt alá, hogy a székelyeknek segítségére legyen. Figyelmeztette őket a veszélyre, betegeket gyógyított. Emberek százezrei járnak hozzá hálát adni minden pünköstkor ma is, ahogy évszázadokon át. Gábor atya és a székelyudvarhelyi zarándokcsoport, keresztalja, hogy másképp mondják, a hosszú gyaloglás és a pünkösdi mise után a kegytemplom közelében pihennek, várva a hajnalt, amikor szokás szerint a csángókkal együtt a napban néznek. Mi az ott a kezedben, Gábor pap bácsi? Térkép, Zetécske. Régi tatár térkép. Micsoda? Az meg minek? Hogy emlékeztessen azokra az időkre, amikor a tatárok el akarták rabolni a kegyszobrot. Az úgy volt, hogy a hírét vették, milyen csodatévő erővel bír Szűz Mária szobra, gondolták, elviszik, s akkor majd őket fogja segíteni. Valahányszor csíkszéket veszély fenyegette, a szobor arca szomorú lett, könnyeket hullatott. Ebből tudták a székelyek, hogy veszély közeleg, ezért készülniük kell a harcra. Abban az időben egy csodaszép gótikus templom állott a mostani helyén, ott őrizték a szobrot. A tatárok ezzel a térképpel találtak ide. Bérontottak a templomba, s milyen a tatár? Rombolni kezdtek, s ami egyszer mozdítható volt, mindent összeszedtek. Akkor utána jött volna, hogy a szobornak nekiveselkedjenek, de az elkezdett ragyogni. Ettől meghökkentek egy cseppet, aztán az egyikük megzákányosodott, de úgy értette, hogy mérgében a szekercéjével hezzavágott a szoborhoz. De csak az arcán esett egy faláskasebb, amiből kisercent a vér. A tatár úgy üvöltött, mint a nádibika. A karja lebénult, erre a tatárok jettükbe vakarodtak és kifelé. Aztán odakint a vezérüknek hiába és magyarázták, hogy ez meg az, hogy így meg úgy, annak csak kellett a szobor. Azt a s tényleg ott a seb az arcán. Látod-e? S azon a helyen azóta se fogja a festék. Na, elég az hozzá, hogy aztán nekidúrálták magikot, s csak kivonszolták, s szekérre emelték. De hiába feszültek neki az ökrök, hiába tolták, húzták a tatárok inuk szakadtáig, a szekér meg sem moccant. A vezér ettől meglobbant, kardot rántott, s nekirontott a szobornak. A szobor esment fényleni kezdett. A kard kiesett a vezér kezéből, az térdre borult, s vele együtt a többiek is. Aztán szépen hazatakarodtak. Hát így történt, Zetécske. Na gyere, menjünk fel a somlyói nyerekbe, adjunk hálát mindezekért. Induljunk békességben! Életem csak kegyelem, ön érdememli. Életem csak kegyelem, ön érdememli. Kezei szentnek fogva, de csak tisztázalomban, mondja az Úr, mondja az Úr, de vagyok naponta, kezei szentnek fogva. A székelyek a Szűz Mária szobor csodatevő erejében ma is töretlenül hisznek. Ez a hit vezérli őket minden évben Csíksomlyóra, hogy a búcsút követő naphajnalán régi csángószokás szerint meglássák a napban a szent lelket, és így újra részesei legyenek a csodának, ami erőt ad a mindennapokban,